Rendben, jó estét kívánunk, itt vagyunk élőben. Nagyra értékelem, hogy itt vagytok ma mai webináriumunkon. Még egy hét van, amikor ehhez az idő eltolódáshoz igazodnunk kell. Az e-mailemben nem változtattam az időpontot, de azt megbeszéltük, hogy a mi időnk szerint, ezt Magyarországon, tehát a magyar idő szerint 8 órakor találkozunk. Az olasz tolmács most nincsen jelen. A felvételt fogja lefordítani az olasz tagjaink számára. És ugyanezt történik a lengyeleknél, ők is a fordítást fogják később, vagyis a felvételt fogják később lefordítani. Itt most köszönetet mond Kasa nekünk, a fordítóknak, a munkánkért. Szóval, igyekszem megtalálni valamit. I've got to get to another screen here. There we go. Okay. So, anyway, our subject today. A mai napon arról fogunk beszélni, olyan ételekről, amelyektől hízunk, amelyek kövérré tesznek bennünket. Úgy kategorizálták a kutatások ezeket az ételeket, mint ételek. Én nem kategorizálnám, nem venném be őket ebbe a kategóriába. Ezek ilyen helyettesítők inkább. Ebbe fogunk ma belemélyedni, mert nagyon jó kutatások folytak ebben a témában. A nyugati társadalmakban nagyon nagymértékű a hízás, és ez egy jó pár ételnek köszönhető, vagy annak is köszönhető, és úgy gondolom, hogy ez is szándékos. Tehát azt szeretnék, hogy ne legyünk egészségesek. Szóval ez lesz a fő témánk ma, és megmutatom azt is, hogy az antibiotikumok hogyan járulnak ehhez hozzá, és hogyan segít megérteni azt a dolgot, hogy az antibiotikumok. Először is mi is van a hírlevelemben. Mielőtt belemélyedünk a fő témába, az nyilatkozatomat szeretném megmutatni. Mindenki tudja, hogy miért van erre szükség. Az az információ, amit megosztok veletek, nem került az FDA vagy más szabályozó szervezet ellenőrzése alá. Nem szándéka, hogy diagnosztizáljon, kezeljen, gyógyítson, vagy megelőzzön bármiféle betegséget, fertőzést. Fogjátok ezt fel, mint kommentár, vélemény, ami a személyes tapasztalataimon alapul, és az szerint, ahogy én a tudományt jelen pillanatban látom. Kizárólag oktatási és információs célokat szolgál. Nem helyettesítik a gondolataim a professzionális orvosi tanácsot, a diagnózist vagy a kezelést,
Ne késlekedjetek, ne hagyjátok figyelmen kívül az orvosi tanácsot, és ne késlekedjetek kezelést keresni. Minden erőfeszítést igyekszem megtenni, de az esetleges dezinformációkért, vagy nem megfelelő gondolatokért nem tudok felelősséget vállalni. Egy olyan világban élünk, amikor ezt ki kell, hogy jelentsük, ilyen mondatokat. Remélem láttátok a hírlevelemet. Úgy találom, hogy az a világ, ahol most élünk, igen, cenzúra alatt áll. Ahol érdekek keresztüzében állunk, ahol nem akarják, hogy mi tudjuk az igazságot. Az e-mailjeimben kitalálhatjátok, láthatjátok, hogy mi is történik. Tehát, hogyha valaki nincs ott az e-mail listámon, kérheti, hogy ott legyen. Szeretnélek elvinni benneteket az e-mail végére, a hírlevelem végére. További infobusztokat osztok meg, amelyek segítséget nyújthatnak számotokra abban, hogy elnavigáljátok az életeteket egészségesebb módon, és hogy javítsátok az életminőségeteket. És amiről ma beszélni fogok, az első dolog, tehát az ételek, amelyektől hízunk, és természetesen a hozzáállásról is fogunk beszélni. Megnézzük még azok a természetes antibiotikumok, mi a helyzet ezzel az elhízás járvánnyal a nyugati kultúrákban, és az immunrendszer hanyatlása minek is köszönhető. Következő téma, és az a link, amit küldtem, hogy láthassátok, az az adat, hogy tehát óriási növekedés mutat a szív elégtelenségek száma. Hogy is kerül ez ide? Ez az elmúlt néhány év alatt történt így. Mindannyian tudunk erről, és tudjuk, hogy mivel állhat kapcsolatban. Körülbelül 1000%-ban nőtt a szív elégtelenség fiatalok körében is. Ez a téma mindig terítéken lesz. Már régóta beszélek erről, információkat megosztva erről, mert ez hosszú ideig itt marad még velünk. Ez egy olyan történet, ez egy amerikai tehát ilyen tengerészorvostól származik ez az információ. Azt mutatja, hogy a tagok a katonaságnál az elmúlt néhány évben 937%-os növekedést mutat a szívbetegségekben. És ez az elmúlt néhány évben van így. Tehát ezt nem osztják meg a nyilvánossággal. Mindenhonnan a világból van információ. Egyre több ember jön rá arra, hogy mi is történt az elmúlt néhány évben. Ez egy tragédia. Az életkilátások évekkel csökkentek, és még mindig csökkenő tendenciát mutatnak. Egy másik dolog, amit szeretnék megosztani veletek,
And this is something I want you to read on your own time. We're not going to spend time. Most olyan túl sok időt nem tudunk ezzel tölteni, de javaslom, hogy nézzétek meg. Más szóval úgy gondolják, hogy a demencia oka, tehát mi is a demencia oka? Úgy gondolják, hogy ahogy idősödünk, ez ezzel jár, az agyunk a része a fizikai testünknek, látjuk, hogy erre is hatással van. És hogy rövidre fogjam, arra jöttek rá, hogy amikor a májunk nem működik rendesen, ez egy oka lehet a demenciának. Now, I've seen, it goes into cirrhosis and all that kind of stuff, and metabolic syndrome. A metabolikus szindróma, tehát az anyagcsere szindróma, a zsírmáj, nem alkoholos máj problémák, nem jól működő immunrendszer, mind károsítja az agyműködésünket. Ilyen dolgokról beszélünk itt, hogy segítünk embereknek megérteni az alapvető dolgait az életünknek, amelyek kapcsolatban állnak az egészséggel és a jobb életminőséggel. Milyen eszközeink is állnak rendelkezésre? Nem csak a mindennapi életünk, ami igenis kapcsolatban áll az életminőségünkkel, és az a technológia szintén hozzá tud járulni, amivel mindannyian foglalkozunk. Valamit szeretnék itt elmagyarázni. A múlt héten az egyik tanulmányban találtam valamit, amire felfigyeltem. És ahogy tudjátok, legtöbb időben igyekszem az információt duplikálni. Ez a kutatás egy orvostól származik, akit nagyon csodálok, nagyra értékelek. Nagyon jelentős kutató, tehát orvos, de alternatív egészséggel is foglalkozik. Azt találta, hogy igen, tehát amire felfigyeltem, az a neurológiai sérülés, tehát amikor ilyen szédelgés, és más dolgok is vannak még itt. Na, szóval erre figyeltem fel. Az életem során, és én ott ugye a 70-es éveim közepén járok, volt jó néhány balesetem, ahol a nyakam és a fejem sérült, és hogyha elmentem még ilyen csontkovácshoz is, megmutatták a normális öregedési folyamatot, semmi jelentős dolog nem történt, szóval megnéztem, mert néha tehát én eléggé egészségesnek gondolom magam, de voltak olyan időszakok, amikor ilyen kiegyensúlyozatlanság lépett fel. Mi lehet ennek az oka? Az elmúlt néhány évben nem találtam erre megoldást. Ez eddig a hétig. Nagyon egyszerű, és mert elmentem az orvoshoz, és nem talált semmit.
Ez, tehát nem talált semmi különöset. Szóval ő egy orvos és kiropraktőr, tehát csontkovács, akitől származik ez az információ, úgy osztotta meg, hogy tehát tesztelni tudom. A kutatás szerint arról beszél, hogy hogyan lehet neurológiai sérülésünk a nyakunkban, ami ugye a fejünkkel áll kapcsolatban. Amikor ez a tehát ez az idegpályák sérülnek, akkor megjelennek a tünetek. Tehát voltam különböző vizsgálatokon, de semmit nem találtak. Hát akkor mi is ez mégis? És akkor mit is tettem? 10 percbe telt. Tudjátok, mit tettem? Mi volt ez? Ez a szédülés, amit éreztem, ez a ködösség elmúlt. És ezt az elmúlt 3 napon csinálom. 5-10 perc alatt ennyi időbe telik, és eltűnik ez az érzés. Ez egy gyakorlat, megmutatom. Tehát erősíti a nyak izmait, és nyújtja azokat, aztán lazítja, és ez egy ilyen gyakorlat sor, amit csinálunk, nyomással együtt. És ennek eredményeképpen az emberek újra megtapasztalják az egyensúlyt, jó állapotba kerülnek, és pont ez történt velem is, az első kezelés alkalmával is. Nem volt több mint 10 perc. Szóval megmutatom nektek, mert ez egy rejtély volt számomra hosszú időn keresztül. És gyakran gondoltam, hogy lehet, hogyha megnézem, tehát, hogy amikor gyökérkezelést csinálnak. Tehát lehet, hogy ilyen van a háttérben, egy ilyen problémás gyökerű fog, ami ugye baktériumokhoz vezet, aztán ilyen szisztémás betegségekhez a szervezetben. Ahogy múlt héten mondtam nektek, egy másik új kutatás szerint, amit szintén kaptam, ez a dolog, tehát lehetőségem volt beszélni egy orvossal, aki megalkotott egy rendszert, ami ezzel kapcsolatos. Tehát beszéltünk erről, egy nebraskai cég, egy nyugalmazott fogorvos, aki megtalált egy módot, ami megállítja ennek a gyökérkezelés utáni állapotnak a problémáit. Rendeltem tőle, beszéltem vele telefonon, és nagyon optimista vagyok, hogyha van ilyen problémám, ami a szervezetben zajlik, a legnagyobb talán gyulladás lehet, aztán van egy másik kvantumteszt is, az is gyulladást mutat. Bár nincs problémám észrevehetően ezzel összefüggésben, de úgy gondolom, hogy az lehet a háttérben. Nagyon izgatott vagyok, hogy ezt megkaptam, és ezeket az összetevőket megtaláltam. Ezek a fogak és ínnyel vannak összefüggésben. Tehát, hogyha ezt meg tudjuk adni magunknak, akkor eltűnni ez a probléma. Amikor használjuk ezt az anyagot, és a baktériumok eltűnnek, és újra működésbe, tehát újra jól tudnak működni a fogaink. Egy anyagot
helyeznek oda, arra a fertőzött területre, ahol a fog gyökér van, 10 perc, 30 percig ott van, és ugyanazt csinálja ez is. Lassabban, de megoldja a problémát. Ó, ez nagyszerű. Azt hiszem, leírtam azt oda. Szóval beszéltem ezzel az orvossal telefonon, és a feltalálóval is. A kálcium terápia. Aha. Kálciumterápia.com. Ez annak a cégnek a neve, innen lehet rendelni. Megnézzük a videót, vagy nézzük meg a videót, amit ott mutatnak. Én csak olyan dolgot osztok meg veletek, amiről biztosan tudom, hogy működik. Magamon is kipróbálom előtte. Hogyha bárki van ilyen helyzetben, akkor ez olyan dolog, amire érdemes odafigyelni. Másik dolog, az egyik, amiről beszélni fogok, a természetes antibiotikumok, amelyek valójában egy infoboost megépítésére is lehetőséget adnak. Próbálom megtalálni, meg is van. Értsük meg, hogy amikor használjuk, például amikor húst fogyasztunk, az lehet csirke, marha, ezek a legfontosabbak, meg a sertés, bárány, hogyha ezek húsát fogyasztjuk, és ilyen nagyüzemi gazdaságból származik, akkor olyan módon etetik őket, amitől gyorsan növekednek, linolénsavat tartalmaz a húsuk. És ez nagyon gyulladást keltő. Másik dolog, amit szintén tesznek, egy nagyon-nagyon egészségtelen dolgokat, hogy ne legyenek betegek, antibiotikummal is, antibiotikumokat is tesznek az ételeikbe. Szóval úgy tűnik, hogy a nagyüzemi gazdaságból származó húsok tele vannak antibiotikumokkal. És ezek így bejutnak a mi szervezetünkbe, amikor elfogyasztjuk őket, ezeknek a húsát. És mit tesz ez? A mikrobiomunkat a beleinkben roncsolja. Szükséges probiotikumot fogyasztani. Vannak bizonyosak, a laktobacillus, tehát itt van a könyvtárunkban egy csomó, laktobacillus sora, amelyek segítenek a szervezetünknek. Ezekben a mikrobáknak a eltávolításában. Ennek az eredményét fogjuk érezni, valamint segítenek beépíteni a tápanyagokat. Más részről, vagy más oldalról nézve, tehát további gyulladás generálódik a szervezetben, itt a linolénsav miatt. Szóval néhány természetes dolog is van, amit bevethetünk. A legjobb. Tehát, hogyha nem fogyasztunk nagyüzemi gazdaságból származó húsokat.
hogyha fertőzés van a szervezetben, megmondtam, hogy én mit teszek. A tudományos kutatásokból, Nebraska-ból kombináció, kálcium és cink kombinációja. Szeretném megosztani természetes antibiotikumokat, amit használhattok, és nagyon hatékonyak. Az egyik hatékonyabb, mint a valódi, tehát a gyógyszer antibiotikum. És ebből alkothatunk egy infobusztot. Méz az első, nagyon antimikrobiális hatású. Fokhagyma szintén nagyon hatékony, és ezek fókuszálnak a baktériumokra. Ha van egy tehát légúti, felső légúti fertőzésünk, az vírusos, meg fogja oldani a problémát antibiotikum gyógyszer nélkül. A tanulmány szerint hidrogénperoxid is hatékony. A vírus ellen bevetve nagyon hatékony. Folytatva, egy új infobusz, tehát méz, fokhagyma, gyömbér, nagyon hatékony, antimikrobiális hatású, különösen antibiotikus. Aztán Echinacea, ott van a könyvtárunkban, nem tudom, mi ez magyarul. Golden Seal, arany, pecsét. Mar illóolaj. Ja, mirha illóolaj. Gondolom. Következő. Szegfűszeg. Lehet kivonat vagy illóolaj. És a vörös áfonya. Juice. De a leghatékonyabb, aminek 100% gyógyítási funkciója van, az oregano olaj. Oregano illóolaj. Már 30 évvel ezelőtt részt vettem egy kutatásban a helyi egyetemen. Vették ezeket az illóolajokat. Emlékszem, használtak. Mirha, szegfűszeg, kakukkfű, fahéj és oregano. És összehasonlították ezek hatékonyságát, és az eredmény a modern antibiotikumokéval vetekedett. Volt valami másik, és nem emlékszem a nevére. És egy sor standard mikrób volt, amire hatékonynak bizonyultak. Szóval ilyen kísérleteket végeztek ezekkel. Nem volt egy antibiotikum sem, ami 100%-osan működött. De ami nagyon magasan működött, a szegfűszeg és a fahéj nagyon-nagyon hatékonyan működtek, de amelyik 100%-on működött, az az oregano. Ezt mindenképpen el akartam mondani. Szóval, hogyha antimikrobiális infobusztot akarunk létrehozni, akkor ezeket tegyük bele. Méz, fokhagyma, gyömbér, Echinacea, a Golden Seal, aranypecsét, mirha, kakukkfű, szegfűszeg, fahéj,
vörös áfonya és oregano olaj. Még egyet hozzátettem, mert a tanulmány szerint az volt, hogy nagyon jó a hidrogénperoxid a szintén jó hatása miatt. A mechanizmusát nem értettem akkor, de láttam a hatékonyságát. Tehát itt van egy infoboost, ami segít ebben a folyamatban, hogy egészségesebbek legyünk, azzal, hogy segít eltávolítani a toxinokat a szervezetből, amik a mikrobákkal kerülnek be az endotoxinjaik által, ha a szervezet funkciói nem jól működnek, kiválasztószervei nem jól működnek, akkor igen, nagy súlyos betegség alakulhat ki, vagy akár halál is. Bizonyos időszakaiban az évnek, amit úgy neveznek, hogy influenza időszak, érdemes ezt kipróbálni. Sokan közülünk 1-2-3 összetevőt használnak, már ott van a házban, a háztartásban. Tehát, hogyha az információs verzióját is használjuk a fizikaival együtt, akkor még jobb eredményt érhetünk el. Nem egészen értjük a mechanizmusát, hogy is működik, vagy hogyan tud annyira hatékony lenni az információ, de megvan a saját elgondolásom, hogy mi is áll a háttérben. Az elméletet is megosztom veletek arról, hogy miért kapnak az emberek egy másik betegséget. Túl sok antibiotikum, nem megfelelő ételek fogyasztása. Ki vagyunk téve ezeknek, tehát hogyha bejutnak ezek a szervezetünkbe, akkor elkezdenek mutálódni. Ez nagyon veszélyes. Itt az én elgondolásom, amikor a Big Pharma antibiotikumot hoz létre, valamit a természetből vesznek, megnézik a legmagasabb aktív összetevőt benne, a fitokémiai részét, és duplikálják, ilyen petrolkémiai folyamat során, és megváltoztatnak egy atomot, és odaadják, de ez már nem az, mint ami a természetben található. A szervezetünk ismeri, tudja a különbséget, tehát 1-2-3 összetevő, ami alapján elindulnak. Tehát, hogyha egy rovar találkozik ezzel, az antibiotikummal, és próbálja túlélni, valami oknál fogva megtanulják, hogyan navigálják magukban. Tehát úgy, mint hogyha hozzászoknának, és egy ilyen rezisztencia alakul ki. Azonban nézzük meg az oregano illóolajat, tehát van valami benne, jó pár száz fitokémiai anyag. Gondoljunk arra, hogy itt van egy bogár, kapcsolatba kerül ezzel az oregano olajjal, aminek 200 különböző kémiai összetevője van, és ott köröz. A bogárnak nincs az a képessége, hogy ilyen sok fitokémiai anyaghoz hozzászokjon.
és így elpusztítja. Ez az én elméletem. Erre jöttem rá, hogy miért az illóolajok hatékonyabbak, miért hatékonyabbak az illóolajok, mint a Big Pharma antibiotikumai. A bogarak mindig mutálódnak. Szóval az oregano az egyik leghatékonyabb illóolaj. Na, mit akarok még elmondani? A hírlevelem végén a legutolsó cikk, egy másik héten is megosztottam ezt már, a mechanizmusa, 20 mechanizmus, amit dr. Sherry Tenpenny megosztott, hogy mi okozza. Tehát az oltás által okozott károk. Erről szól a Sherry Tenpenny doktornő anyaga. Nézzük meg ezt is. Dr. Tenpenny, úgy, mint más orvosok is, megoldásokkal állt elő, gyógynövényekkel, amiről úgy gondolja, hogy hatékonyak lehetnek a probléma megoldásában. Dr. Ardos is, aki azt mondja, hogy az EDTA nagyon hatékony, és megállítja és eltávolítja a toxinokat a szervezetből. Azt is mondja, hogy a nikotin hatékony, és megállítja a mérgeket, hogy bejussanak a sejtjeinkbe, és elpusztítsák azokat. Tehát van EDTA-nk, nikotinunk még nincsen, de nikotint lehet vásárolni, és lehet használni. Én is teszem ezt havonta egyszer, és még felfedeztem ebben a tanulmányban, hogy a nikotin nem függő, nem tesz függővé. Akkor nézzük a fő témánkat, és ez pedig nem más, mint az ételek, amik kövérré tesznek bennünket, amelyek hízlalnak. Az első, ez egy hozzáadott anyag, ami sok mindenben benne van, amit fogyasztunk. Miért is nem akarjuk? Miért nem jó, hogy a feldolgozott ételeket fogyasztunk? MSG, ez a nátriumglutamát. Nátriumglutamát, mononátriumglutamát. Nálunk ez úgy van ráírva a élelmiszerekre, hogy nátriumglutamát. Ez egy ízfokozó. Az a funkciója, hogy jobb ízű legyen az étel. A tanulmány szerint az idegkutatások alapján, amikor fogyasztjuk ezt a nátriumglutamáttal ellátott ételt, mindig hízlaló hatása van. Amikor laboratóriumi állatokat használnak, az állatokat etetik olyan sok étellel, hát mindenféle ételekkel. Olyan sokat esznek, aztán egyszer csak abbahagyják az evést. Az egerek és a patkányok nem tudnak elhízni, mert amikor használják ezeket tehát ők a kétharmada az embereknek viszont elhízik. Arra jöttek rá, hogyha etetik őket nagymértékű nátriumglutamáttal, a nátriumglutamát az egy problémás anyag. Különböző összetevők, glutamik sav, az is lehet, az is problémás. A mikrobiomunkat összezavarja.
Ugyanúgy, mint az antibiotikum. Ugyanúgy, mint a glifozát. Az megöli nem csak tehát ezeket az apró élőlényeket is megöli, tehát roncsolja a mikrobiomunkat is. Tehát a glifozát is problémás, amikor olyan feldolgozott ételeket fogyasztunk. Tehát a nyugati társadalmak népei egyre kövérebbekké válnak. Tehát a nátriumglutamát az egyik főbűnös, a glifozát a másik. Akkor menjünk egy másik, még egyre. A diétás üdítők. Van egy unokahúgom, aki mindig viccelődik velem, és azt találta, hogy nem emlékszem, mi a neve, ilyen, and they have a large following and about what they eat and everything. And their favorite thing that they don't drink water, they drink water. Tehát ebben a körben nem fogyasztanak, nem isznak vizet, hanem ilyen diétás üdítőket isznak. Minden nap ezt fogyasztják. Az unokahúgom csinált, ez valami vicces dolog, tehát valami pólót csináltatott nekem. Ezek kutatások egyetemekről azt találták, hogy a mesterséges édesítők, mint az aszpartám, a szukralóz, a szaharin, ezek, hogyha fogyasztják őket az emberek a valódi cukor helyett, az nagyon káros. Állatokon is próbálták, tesztelték. Mit is csinálnak? Összehasonlítva ezekkel az összetevőkkel az emberek, akik tehát ilyen diétás üdítőket fogyasztanak, még jobban hízlalnak, mintha cukroset innának. 30%-kal növekedik az arány. Tehát gyümölcslevet, tehát igen, az se jó, hogyha cukros üdítőket fogyasztunk, de ezek a mesterséges édesítők legalább olyan rosszak. Tehát érdemes távol tartani magunkat ezektől. Ígyunk kombucsát például, vagy szódavizet citrommal, vagy gyógyteát, húslevest, húslét. Ezek sokkal jobbak, mint a diétás üdítők. Tehát a cukorhelyettesítők nagyon-nagyon károsak. Na, mi lehet a legnagyobb bűnös? A tanulmány szerint az ipari olajok, ipari magolajok nagyon sok kárt okoznak. Gyulladás keltők. És amikor gyulladásban van a szervezetünk, akkor szintén elindul a súlygyarapodás. Arra is rájöttek, hogy az ipari magolajak például a napraforgóolaj, etettek napraforgóolajjal patkányokat, és ez ilyen nem egy másik. Tehát az egyik ilyen nem hevített olaj volt, a másik hevített olaj. Tehát az egyik csoportot hevített, a másikat nem hevített olajjal etettek.
amikor megvásároljuk like French fries at ezeket a a fast food. gyors éttermek által készített sült krumpli például 90% of the time 90%-ban magolajból készül, napraforgó olajból, repceolajból, amiben megsütik. Tehát csináltak egy kísérletet, és azt találták, hogy amikor etették a patkányokat, meg az egereket, ugyanazzal a kalóriatartalmú étellel, akkor tehát amit nyers olajjal etettek, a másik pedig tehát ilyen kezelt, hevített olaj volt. A másik csoport. Ez megint csak érdekes. Összehasonlítva a kontrollcsoporttal, ugyanannyi kalória volt az olajokban. Mi történt? A napraforgó olajosak, ami nem volt hevítve, 12%-kal, a kontroll So they increased their weight 12.3% by still eating the same calories. Tehát ugyanannyi volt a kalória tartalma, de az egyik nyers olaj, a másik ilyen melegített olaj volt. Például napraforgó vagy repce. A tanulmány szerint azt mutatta, hogy a kalória, akik a kezelt olajat ették, kicsit kevesebb volt, mint a kontrollcsoporté, és mégis figyeljetek, amik a kezelt olajjal voltak táplálva, a hevített olajjal, 45%-kal több súlyt szedtek magukra. Ugyanez volt nyulakkal is az eredmény. Nem hihetetlen? Szóval a hevített olaj az a rossz. Az artériákat roncsolja, gyulladást hoz létre a szervezetben, és sok-sok egyéb bajt okoz. Kapcsolatba lép az energia termelésével a szervezetben. Szóval ezek az olajok nagyon rosszak az emberi egészségre. Aztán volt egy másik tanulmány, egy csoporttal, megint csak ugyanaz a kalóriabevitel, aztán természetes olajokkal, zsírokkal, disznózsírral, amit ugye évszázadokon keresztül használtak, generációk használtak. Tehát a vajjal és zsírral etetett állatok nem híztak. A teljes értékű tejtermékek. Hogyha visszagondolok a gyerekkoromra, farmon nőttem fel, gyerek voltam, meg aztán tínédzser, friss tejet ittunk, és akkor még nem volt pasztőrizálás, az utána jött, teljes tejet ittunk, azt fogyasztottuk. Aztán tehát meg volt a folyamata, hogy a fejéstől kezdve, hogy került ez be a feldolgozó üzembe. Emlékszem, a farmon volt egy ezüst dollár, beraktuk, beraktuk a tartó edénybe, mert hogy antibiotikus hatása volt. Tehát így csináltuk, és teljes értékű tejen nőttünk fel. A tej zsírját felhasználtuk vaj készítésére. A tejszínt. Ugye a tejszínből készül a zsír. A vaj, bocsánat.
Ebben a tanulmányban azt találták, hogy az emberek, akik összehasonlítva ilyen nagyon alacsony zsírtartalmú ipari ételeket esznek, összehasonlítva azzal, akik teljes értékű tejből készült ételeket fogyasztanak, kevésbé híznak el. Tehát a teljes értékűek azok a jók, meg a vaj, meg a zsír. Tehát generációkon keresztül ezeket fogyasztották az emberek, és nem hisztak. A harmadik világ népei, ott nagy problémák vannak, amit ma megosztottam veletek, rengeteg tanulmány gyerekekről, aztán kanadaiakról, tehát voltak tanulmányok az Egyesült Királyságból, és még valamit akarok mondani. Ezek az alacsony sótartalmú ételek. Mert ugye azt mondják, hogy ne fogyasszunk sót, mert betegek leszünk. Pont az ellentéte igaz. A tanulmányok szerint, akiknek tehát ők nem fognak hízni. 25%-os az eredmény. Mi történik a végén? Azt mondták, hogy a só az rossz. A tanulmány pont az ellentétét mondja, hogy a sóra szükségünk van. Szóval a sóról azt mondják az orvosok, hogy rossz. De nem mindegy, hogy melyik sót használjuk. A só ásvány, tehát amit a boltba veszel, az tartalmazhat szilikon, meg egy sóros dolgot, ami valóban káros. Látom, hogy ez problémás valóban. Mit tesz a Big Pharma? Teszteli. Azt mondja, hogy ez nem, a D-vitamin sem jó. Amikor megnézzük a tanulmányokat, a kutatásokat, tehát ez valóban nem jó, de azok tehát művi vitaminok, nem természetes vitaminok. És a szervezet ezt tudja, felismeri a különbséget. Valamit láttam a minap. A Big Pharma manipulálja a tanulmányokat, szóval mindenről, amiről azt mondják, hogy tehát úgy hozzák ki ez a tanulmányokat, hogy az ő javukat szolgálja. Ilyen rendszerben működnek. Szóval végül is meg kell nagyon nézni, hogy mit eszünk, mit fogyasztunk. Itt van a kezünkben ez a high-tech kvantum eszköz, ami segít beépíteni a tápanyagokat a szervezetünkbe. Tehát van egy angliai tanulmány, kutatás, japán kutatókkal hivatkoznak, tehát ők együtt dolgoztak. Végül azok a dolgok, amelyek a vízünkben vannak, ez a BPA, bisphenol A. Ugyanúgy, bisphenol A. Így van magyarul is. Azt találták, hogy az inzulinnal összezavarodik, és tehát ez is hízáshoz vezet. Mindent műanyagba teszünk,
Minden műanyagban van, és a műanyag kémiai anyagokat tartalmaz, amikor ebből eszünk, iszunk, akkor bejut a szervezetünkbe ez a BPA, és ez is hízlal. Hízlal. És egy másik, már nagyon régóta, szintén egy másik tanulmány, angol, a flórral kapcsolatos. Szóval a flór, az is. Mindenki azt gondolja, hogy a flór jó a fogainknak, erőssé teszi. Egy másik hazugság, pont az ellentéte. Látjátok, minden, amit mondtak nekünk, amit tanítottak nekünk, a flóros víz, azt mondták, hogy jó, és közben kiderült, hogy rossz. Szóval egy másik kutatás 2004-ből, ez szerint a fluoros víz súlygyarapodáshoz vezet. És tehát ilyen plakkokat is, a plakkok kialakulásához is vezet. Szóval ezek nagyon fontos dolgok, hogyha megnézzük mindezeket, tehát a tisztított víz, a forrásvíz, ezek a legjobbak. Olyan, ami nem annyira gazdag. Tehát forrásvíz és tisztított víz, ezek a jók. És tehát fontos, hogy lúgosan tartsuk a szervezetünket, ami nem egyszerű. Nagyon oda kell figyelni. Szóval nekem egyszerű olyan módon, hogy szódabikarbonát is fogyasztok. Érdemes ezt fogyasztani. A lúgosítás érdekében. Sok embernek ez nem könnyű, hogy a lúgosítást meg tudja valósítani. Vannak más dolgok, amik ami a sav-lúg egyensúlyt meg tudja teremteni. Tehát ami rossz hatással van, a cukorfogyasztás, a rossz olajok fogyasztása, ezek savasítanak. Negatív irányba viszik el az egészségünket. Savasítanak. Nagyon sok dolog van, ami árt nekünk, és savasít. És savas környezetben szintén hízásnak indul az ember. És ez egészségtelen. És ezért szoktam mindig az életmódváltásról is beszélni. Úgy tűnik, a találkozónk végéhez közeledünk. Ne felejtsétek el, hogy az infoboost, ami ott van, az az antimikrobiális, az ott van, a tanulmány szerint hoztam ezt létre. Használjátok az összetevőket az infoboostban. Nézzük. Itt van Ludmilla is. Megérkezett, üdvözöljük. Szeretnék valamit hozzátenni. Megtalálhatjuk ezeket a gyökér okokat, egy ilyen dokumentum 5 évvel ezelőttről megváltoztatta, teljesen feje tetejére fordította azt, hogy én hogy nézek rá a fogorvosi dolgokra.
Tehát a gyökérkezelések ugyanazt a fertőzést okozhatják, nagyon rossz hatással az egészségünkre. A korona, az implantátum, ezek a dolgok természetellenesek, az energia áramlásunkat megzavarják, sok betegséghez vezetnek, és nagy része ezeknek a folyamatoknak nem csak gyulladást hoz létre, meg fertőzést, tehát ezt nem látja a fogröntgen, de tehát gyulladást hoz létre az fülben is. Fülben? Ja, aha. Tehát ilyen felső légúti tünetek is jelentkeznek. Hadd említsem meg, igen, én is már tudom ezeket évek óta. Megosztottam veletek ma azt, amire rájöttem a nebraskai cég kapcsán, és ez pedig kálcium-cink termék. Ezt közvetlenül a fog mellé lehet tenni nagyon jó eredménnyel. Ezt megrendeltem, hogy lássam, hogy mit tud. Mi is a neve? Leírtam valahova. Kálciumterápia, azt hiszem az volt. Kálciumterápia. Igen. .com. Kálciumterápia.com. Tehát rendeltem, nem drága dolog, mert volt gyökérkezelésem. Jó pár évvel ezelőtt. És gyanítottam, hogy miután ezt elolvastam, egyetértek azzal, amit Kasa mondott. Tehát ez a gyökérkezelés problémás. És ez egy egyszerű módja, hogy ezzel ezt kezeljük. Mik is azok az összetevők információs verzióban, amiket használhatunk? A kálcium, a cink. Kíváncsi vagyok, hogy milyen egyéb összetevők vannak még, és akkor abból is szívesen alkotnék egy infóbusztot. Biztosak kell, hogy legyünk benne, hogy megkapjuk azt, amire szükségünk van, mert energia lények vagyunk, egyensúlyt kell, hogy teremtsünk, és meg kell, hogy legyen a biofilm egyensúlyunk is. Ha ez nincs meg, akkor jelennek meg a betegségek. És ez a legfontosabb előnye a technológiának, megfigyelések alapján, amikor sparse-scan, tehát hangmintát adunk, a legfontosabb dolgok, ugye ilyenkor a szervezetünk kommunikál a tudatalattinkkal, és kiadja, hogy mire van szükségünk. És ez alapján néhányat, egyet-kettőt fizikailag is hagyasztok. Még egy hétig így, tehát a magyar idő szerint mindig 8-kor találkozunk. Jövő héten is, utána is mindig. Náluk ez a jövő héten még egy héttel korábban van. Nagyon ajánlom mindenkinek. Vannak gyerekeink, unokáink a családunkban, és nem tudjuk, hogy kinek az életét tudjuk megmenteni. Ez a dokumentum nagyon-nagyon fontos. Adjuk tovább, arra biztat most Kasa. Ez nem olyan nagy befektetés. Védjük meg a családtagjainkat. Ez egy dokumentumfilm. Aha.
1 óra 12 perces. Root cause az a neve. Root cause. Gyökérok. Mellrákról is szó van most. Tehát lehet, hogy ez is állhat a háttérben 2 éven belül megtörténhet. Tehát van egy hölgy, 80 éves, nem is járt orvoshoz, holisztikus módon él, nem volt orvosnál, csak fogorvosnál. És úgy gondoljuk, hogy ez a beavatkozás volt a melldaganatának, a kialakulásának az oka. Nagyon jó életet élt. Nem fogadta el a kemoterápiát, vagy hasonlókat. A bőr szöveteiben is rákos daganatok kezdtek el nőni. Volt, tehát a bőréről akarták eltávolítani, megmentették az életét, egy ilyen holisztikus fogorvos tudta ezt megtenni, még mindig él, hála Istennek, csak azért, mert tanult emberektől, mint Ron, akik fontos információkat osztanak meg. Mindenki legyen nagyon óvatos. Bárki a családban, akinek például titánium implantátuma van, vagy ilyen implantátuma van a hűtérdében is. Neurológiai betegség is kialakulhat. És ez nem csak lehet, hanem mindig. A kérdés, milyen fajta probléma jelenik meg. Sajnálom, hogy ilyen szörnyű üzenettel fejezzem be, de ez ahhoz vezet, hogy tehát ez azért van, hogy védjük a családtagjainkat, meg a szeretteinket. És ahhoz, hogy az életminőségünket javítsuk. Jövő héten találkozunk ugyanebben az időben. Az amerikaiaknál most még egyel korábban van, vagy előrébb. Szóval mi mindig 8-kor találkozunk, ez a lényeg. Áprilistól már normál időegyeztetésben leszünk. Ami nálunk dél, nálunk 8 óra. Így van, Mountain Time. Jó. Jövő héten találkozunk, sziasztok!